Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Classic Kaszni legújabb adásában. Ma egy újabb Mercedes-t mutatunk be nektek. A Baby Benz és Ponton Mercedes után most egy Pagoda következik. A W113-as gyári kódú Mercedesek az 1963-as Genfi autószalonon mutatkoztak be, mint a 300 és 190 SL utódai. Elsőként a 230 SL-eket gyártották, amiket a 250-esek, majd 67-től a 280 SL változatok követtek. Ez itt például egy 280 SL. Erőforrás tekintetében egy 2778 köbcentis SOHC sorhatos erőforrás kapott, ami 170 lóerő leadását tette lehetővé. Ezeket az M130-as Mercedes motorokat Bosch injektorokkal, illetve Bosch lámpákkal szerelték fel. Csúcssebessége nagyjából 200 km/h volt. A széria érdekessége, hogy ezek voltak az első Mercedesek, amiket radiálgumikkal adtak át, illetve biztonsági utascellával gyártották őket, ami azt jelentette, hogy karambol esetén a motor a géptest alá csúszott be. Az utastérben lekerekített íveket találunk, ráadásul a műszerfalat is kipárnázták, ami egyfajta biztonsági szerepet töltött be, hogy csökkentse a személyi sérülés lehetőségét. A W113-as széria a Pagoda becenevet kapta, amit szintén Barényi Béla tervezett. A beceneve onnan ered, hogy a tetővonala kicsit konkáv, ráadásul befelé lejt is, ami a korabeli közönséget ezekre az ázsiai templomokra emlékeztette. Azért is különleges ez a pagoda tető, mivel levehető, itt ezzel a kiskarral, a másik oldalon egy ugyanilyen kiskarral lehet kikapcsolni, le lehet venni, és a helyére egy lehúzható ponyvatetőt lehet illeszteni. A pagodákon több olyan elemet is találunk, amit alumíniumból készítettek, ide tartozik például a motorháztető, az ajtók, de még a csomagtartó fedele is. Ezek voltak az első Mercedesek egyikei, amiket alumíniumlemezekkel gyártottak. Az autó utasterében rengeteg bőrfelületet találunk, ráadásul ezt a modellt egy plusz harmadik üléssel látták el, ami azt jelentette, hogy ide az első két ülés mögé merőlegesen egy plusz pótülést illesztettek. Ez elég kicsi, úgyhogy itt többnyire csak gyerekek utazhattak kényelmesen. A kéziféket a sofőr jobb lábához tervezték, ide rögtön a váltó mellé, amiből 4 sebességes kézi és manuális, illetve 5 fokozatú manuális változatok is léteztek. Ezt a példányt egy mechanikus váltóval szerelték, ami sportosabb menetteljesítményt biztosít. A W113-as szériát 1973-ig gyártották, majd a cég utódjául az R107-eseket jelölte meg, amiket az utókor Bobby Ewingről neveztek el. Tehát a V113-as Mercedes típus a Mercedes sportkocsik között egy ikonikus darab, ami küllemében a legvonzóbbnak találtam, és ezért próbáltam egy ilyen autóhoz hozzájutni, amelyet egy Torontóba, egy hirdetésbe sikerült megtalálnom. A kocsinak az alaptörténete az, hogy az első tulajdonosa egy amerikai katona volt, aki Európában szolgált, aki ezt a kocsit megrendelte, és Európában a hazameneteléig használta, majd mikor távoznia kellett, leszerelték, akkor átvitte magával Kanadába. A kocsit egy technikai totálkár miatt adták el, mert egy piros lámpánál a kocsi hátuljába egy másik autó becsúszott, ennek következtében a stoplámpák, a hátsó ütköző sor az tönkrement. Én azt hittük, hogy ez egy világ legjobb boltja lesz, mert aránylag kísérlésnek hatott az egész. Megérkezett a kocsi, elkezdtünk vele foglalkozni, hát kiderült, hogy tulajdonképpen a kanadai sózott utak azok nem jót tettek a kocsi egyéb karosszéria elemeinek, nekiálltunk restaurálni, és hát a restauráció végére kiderült, hogy nem restaurálásról van szó, hanem karosszéria újjáépítésről. Ami annyit jelentett, hogy a sárvédőket, a komplet elejét, az alsó lemezt, a belső doblemezeket, azokat mind gyárira kellett cserélni,
amelyet a Mercedes le tudott szállítani. A kocsi újjáépítése az kb. 1 évet vett igénybe, elég jelentős költségeket kellett ráfordítanunk, mert tulajdonképpen teljesen új krómokat, új lámpákat, tehát új lámpatesteket, új kárpitot, új tetőkárpitot kapott, illetve a motort és a sebváltót is természetesen generáloztuk. A kocsinak a fényezése az egy külön történet volt, mert előzőkben átfestették egy olyan színre, ami nem a kocsinak az eredeti színe volt, és a színkódok alapján sikerült a kocsinak az eredeti színvilágát visszaállítani, ami jelen állapotában a kocsin van, az eredeti gyári festése volt. Ez egy aránylag különleges festés, nagyon kevés készült, ez egy megypiros szín, lehet, hogy a felvételeken ez nem fog kijönni teljes egészébe. Kínlódtak vele a fényezők, mert ugye különböző tulajdonságú elemek, fém, alumínium és egyebeknek az alapozása az egy kihívás volt számukra. A motor az tulajdonképpen a generál után mondhatnám azt, hogy az első 5 centésre beindult, tehát nem volt vele különösképpen gond. Az adagolója is teljesen eredeti, nem kellett hozzányúlnunk. A kipufogó rendszert kellett teljes egészében újra tenni, mert az szétrosdásodott. Más különösképpen nagy dolgot nem kellett vele csinálni, de ez is eléggé megviselt anyagilag bennünket. Jelen pillanatban tudomásom szerint mostanában is újítanak föl ilyen típusú autókat, de azt mondják, hogy a felújítási díj, költség az jelen pillanatban meghaladja a kocsinak a forgalmi értékét. Tehát nem gazdaságos felújítani már egy ilyen autót. A jelenlegi munkadíjak is alkatrészárak mellett. Semmiféle műszerűség átalakítást nem kellett a kocsin csinálni, hogy értelmezhető legyen a kilométer-óra állása, vagy akár a hőmérséklet, vagy akár a tanknak a telítettsége. Általában a pagodáknak a 90%-át automata váltóval rendelték a vásárlók. Ennek a váltója az egy mechanikus váltó, ami tulajdonképpen, hogyha ilyen ügyességi és sportcélokra akarja az ember használni, most itt nem sebességre értem ezt, hanem az oldtimereknél van egy oldtimer szuperkupa, mi ebbe szoktuk ezt a kocsit használni, ahol ilyen 1/100-as mérések vannak, ahol tulajdonképpen nagyon fontos az, hogy a kocsi hogy gyorsul, miként vált föl az ember a váltóval, és nyilván egy automata váltónak a tehetetlensége az 1/10 másodperceket hoz, ami negatív értelemben befolyásolná az eredményünket. Én a Mercedes-Benz Classic Klubnak vagyok, a Magyarországi Klubnak vagyok a tagja, ahol saját rendezésű Budapest Classic Grand Prix-t rendezünk éves szinten, ami az Oldtimer Superkupának az egyik része. És hát ezeken a versenyeken szoktunk részt venni, és nyilvánvalóan a versenyekre, miután klubtag is vagyok, nyilván Mercedes autóval kell menni, és ez az egyik kedvenc autónk, amivel részt szoktunk venni ezeken a oldtimer versenyeken. Ez általában egy évben 4-5 ilyen verseny szokott lenni, ami tulajdonképpen egy olyan több mért szakaszból álló versenysorozat, ahol a versenyzőknek az ügyessége és a kocsinak a gyorsulása határozza meg azt, hogy ki milyen eredményeket tud elérni. Nagyon-nagyon szereti a feleségem, mert azt mondja, hogy ez egy igazi oldtimer autó. Az ennél fiatalabb autók a feleségem szemszögéből nézve, azok nem igazi oldtimerek. Még ez is határeset neki, ő igazából az 1950 év előtti autókat tartja oldtimernek, és nem ezeket a mostani, a 60-as években gyártott autókat.
Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!